Tudom, hogy ez nagyon furcsa, hogy az adózást lehet szeretni, de lehet szeretni. Én vagyok az egyik példa erre. Ez is egyfajta művészet egyébként, tehát azért művészet, mert az egy örömet okoz, hogyha elkészít az ember egy beadványt, és azt pozitívan bírálják át. Az egy öröm, az egy siker, az egy adrenalinlöket. Azt érzem, hogy ha tanulok, akkor folyamatosan fejlődök, és így folyamatosan azt érzem, hogy ilyen tudásszomjam keletkezik. Nagyon sok olyan ember van, aki a normál munkája mellett szeretne adózási tudást magába szívni. Aki pedig az adózással akar főállásban foglalkozni, az kapásból tovább fog menni, mert megszereti. A Pentánál, akik okleveles adószakértői képzést végeznek, azok azt tudom mondani, hogy 50-60%-ban ki fognak kötni a Magyar Okleveles Adószakértő Egyesületnél. Egy profi társaság, jól behatárolt felelősségi és munkakörökkel, ez nagyon megkülönbözteti az összes többi képzésszervezőtől. Szerintem azért vannak a Penta Uniónál a legjobb oktatók, mert a Penta felépítette az évek alatt, hogy az oktató ide akarjon jönni oktatni. Tehát, hogy valamilyen szinten én azt gondolom, hogy ez azért presztízs is. Itt a Pentánál azért egy válogatott szakmai gárda van, aki tanítja a hallgatókat. A legjobb adózással foglalkozó emberkék azok, akik az oktatók között vannak. Ez már egy olyan alapot ad a hallgatóknak, hogy a leghitelesebb emberektől kapják meg a legjobb és a legnaprakészebb információkat az adózással összefüggésben.